A politika jön és megy, közügyeket majd mindig megoldjuk valahogy, de az, hogy az életünket, amely pontosan látjuk, hogy lehet akár rövidebb is, mint hogy tervezzük, hogy milyen emlékekkel töltjük fel, gyűlölettel és folyamatos haragvással, vagy odafigyeléssel, törődéssel és szeretettel, az rajtunk múlik, és én hiszek abban, hogy az a legfontosabb, hogy valamennyien az életünket ezekkel a békés és boldog és szeretetteli pillanatokkal tudjuk feltölteni, úgyhogy én ilyen pillanatokból szeretnék nagyon sokat kívánni valamennyiünknek. Nagyon sok nem kedvenc emlékkel volt terhes számomra. Nagyon sok nehézség érte a családomat, sokan meghaltak, sok tragédia történt. És mégis, amikor ebben a nehéz évben ezekkel a tragédiákkal terhelve a családunk tudott találkozni, és egymás szemébe tudtunk nézni, és azt tudtuk érezni valamennyien, hogy tartozunk valahová, az reményt adott a jövőre, és reményt adott arra nézve is, hogy még egy ilyen évben is van egy csomó szeretetteli élményünk, és azt hiszem, hogy nekem ez a családdal való összetartás a legszebb emlékem. Szeretek dolgozni. Nagyon szeretek dolgozni Újbudáért, az emberekért, jó projekteket megvalósítani, akár napi 12-14 órában is, hogyha azt érzem, hogy pörgés van, ha azt érzem, hogy megyünk előre. De amikor elfelejtkezem arról, hogy ekközben töltődni is kell, hogy ezeket az élményeket meg kell osztani másokkal, és érdemes kapcsolódnunk a barátainkhoz, akkor én is szoktam néha azt érezni, hogy robottá válik az életem, én magam egy robottá változom. És azt hiszem, hogy a fogadalmam az, hogy miközben nem szeretnék kevésbé hatékonyan dolgozni, és nem szeretnék akár kevesebbet sem dolgozni, de szeretnék több időt szánni a barátaimra és a családomra, és még több figyelmet fordítani azokra, akiket szeretek.